Today, we are celebrating the third anniversary of Airbus Helicopters Hungary production. Szeretnék köszönteni mindenkit az Airbus családi napon. Nagy öröm nekem és a gyerekeimnek is, hogy ma itt lehetünk, együtt tölthetjük ezt a különleges napot. Öröm látni, hogy milyen sokan vagyunk itt együtt, mennyi gyermek várja izgatottan a programokat. Kívánom mindenkinek, hogy élvezd ezt a napot, kapcsolódjanak ki, és vigyenek haza sok örömteli élményt és feltöltődést.